mai műsor végéhez érkeztünk, de még nincs teljesen vége. Én úgy tudom, Károly, hogy te írtál nekünk is egy ilyen kis mondókát. Jó. Ugye? Illetve a mi műsorunkról. Igen, megkérlek, hogy most add elő. Hát ezek is köszöntő végén érdekes, mire bor lett, ez nem bor köszöntő igazán. A hangot kézeljék hozzá, mindenki már padlóban hajnal 2. És közlik ott, hogy a Karcsi volt a Mónika showba, és mondjak róla valamit, hát csak egy nagyon röviden mondanám ezt, és erre az alkalomra írt kis bőfi versikét, talán sikerül elmondanom, mert nem sok idő volt rá, hogy elgyakoroljam. Sok verset írtam már levesre, pörköltre, de showra még sosem eljött az ideje. Biztos azért hívtak, mert nem találtak legényt, kinek a mérete 40-es, mi bőrből van és kemény. Tavasztól őszig csárdás jár a lábam, ki lehet beszélni, mekkora port vágtam. Mivel műsor nem volt megerőtető, mikor hazamegyek, levágok 2. Egészség. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk. Nem biztos, hogy